Oké, 1, 2, 3, azon vagyok. Rengeteg kérdést kapok kommentekben és személyesen is a szeptemberben indított akadémiáról, a DRC-ről és arról, hogy mit tervezek a jövő évben. Mielőtt ezekből megválaszolok néhányat, lássuk, mi hír van nálunk. Nemrég voltunk egy gyermekotthonban, ahová kitelepítettük az álomrealitás programunkat. Hogy miért tettük ezt, a következő vlogban bővebben is el fogom mesélni. Novemberben egy kisebb csapattal tervezek egy norvégiai expedíciót. Természetesen készítünk majd felvételeket, melyeken keresztül megosztjuk veletek az élményeinket. Sokat dolgozunk azon, hogy minél több anyagot megjelentethessünk, amelyek hasznosak lehetnek számotokra. Egyelőre főleg videók formájában. Most hetente egy vlog fér bele az időmbe, de már készülünk rá, hogy többet adhassunk. Készül az új könyv, és készülőben vannak oktató videóink is. Nagyon örülök, hogy egyre többen nézitek a videóbejegyzéseinket, és köszönöm a rengeteg pozitív visszajelzést. Még nagyobb örömmel tölt el, hogy sokakkal személyesen is találkozom, mert olyankor tudok a legtöbbet adni. Sokan kértétek, hogy kerüljön fel minél hamarabb az éves programunk. A weboldalon megtalálhatók az információk a teljes akadémiai tematikával, dátumokkal együtt. A jövő héten pedig itt a lehetőség mindenki számára, hogy megtegye az első vagy a következő lépést a saját élete építésében. Mint mindig most is az a célom, hogy átadjam azt a tudást, amellyel elérhető, hogy az életünket élvezzük, és az elégséges, kielégítő legyen. Ennek eléréséhez szerezheted meg az új képességeket. Minden hónapban más és más problémakörre kapsz gyakorlati megoldást és a szükséges gyakorlási lehetőségeket. Lássuk a kérdéseiteket. Connection lost. Thank you. Kell-e előképzettség? Csak gazdagok járhatnak hozzád? Olyan utat építek fel a tanításomban, amelyen mindenkit végig tudok vezetni. Senkit nem kell kizárnom, mert bármelyik szakaszban megteremtem a tanítványok közös nevezőre hozását. Ez azért lehetséges, mert nincsenek ideológiák vagy dogmatikus alapok, amelyekhez tartani kellene magamat. Szabadon vezethetem a folyamatokat, amelyben a résztvevők a saját életükre azonnal alkalmazható tapasztalatokat kaphatnak. A tudás mindig előnyt jelent, de amit adok, az teljesen más oldalról közelíti meg az érvényesülést is. Így zavartalan megférhet benned mindkettőnk tudása. De ha úgy érzed, hogy a társadalomban nem elegendő mértékű a tudásod elismerése, én biztos vagyok abban, hogy hamar felmutathatom számodra, hogy te is értékes vagy ebben a világban. Hogy taníthatod azt, hogyan legyen valaki milliárdos? Te már az vagy? Nem vagyok milliárdos. A rendszer elméleten keresztül közelítem meg a hétköznapi problémákat is. Ilyen lehet például az anyagi függőség kérdése. A köztudatban függetlenség példaképei a milliárdosok. Ez csupán az anyagi bőséget jelenti. A lényeg, amit ebben meg kell látni, hogy ezek az emberek olyan képességgel rendelkeznek, amely nem csak kiemeli őket a tömegből, hanem konkrét eredményességük egyben bizonyos függetlenséget is biztosít számukra. Vannak emberek, akik tehetségükkel ugyanilyen különleges kiemelkedést érnek el. Például tudományban, művészetben, vagy egy egyáltalán nem látványos területen, a családi boldogság felépítésében. Ők is milliárdosok, a saját területükön hasonló függetlenséget élveznek. Az én kezemben megvan ebből minden, ami ezekhez az eredményekhez elvezeti az embereket. Létezik egyáltalán a nagy ő? Minden ember a világ azonos összetevőjéből áll, de egyedi változatban. Azt is mondhatnánk, hogy egy vagy a sok csillag között, amelyek mind különböznek egymástól. De ezek az akár apró eltérések nagy különbségeket generálnak az eredményeinkben. A létezésünk ilyen eltérő eredménye például a találkozás egy másik ember egyediségével. Hogy megértsd a nagy ő misztikumát, menj be egy napszemüvegboltba, és próbálj fel minden egyes darabot. Bármit veszel fel, mindegyik elrejt belőled valamit, és hozzá is tesz valamit a megjelenésedhez. A pénztár előtti kérdés az, hogy melyik az a szemüveg, amelyik leginkább rejti el a hibáidat, és az előnyeidet emeli ki. Az az ember lesz a nagy ő, aki számodra és az életed számára a legmegfelelőbb. Hogy létezik-e? Ez nem kérdés. A kérdés inkább az, hogy képes vagy-e olyan kapcsolatokat teremteni másokkal, hogy kijavítsd a hibáikat és felerősítsd az előnyeiket. Miért akarsz másokat sikeressé tenni? Talán a legérthetőbb példa erre a halmaz elméletből levezethető nézőpont.
Egyszer egy munkatársam odajött hozzám, hogy rúgjunk ki egy kollégát, aki nem végzi el a munkáját, ráadásul hazudik, és másra kenni a hibákat. Rendben, rúgd ki, és kezdj el gondolkozni azon, hogy ki lesz a következő. Úgy gondolta, hogy mindenki jól dolgozik, csak ez az egy ember az, aki akadályozza a csapat eredményességét. Vártam néhány hetet, amikor ismét megjelent egy hasonló megoldással. Ugye mondtam, hogy gondolkozz, mert nem az a megoldás, hogy kirúgod, hanem az, hogy megtaláld a módját annak, hogyan lehet azt az embert sikeres társá kitanítani. És ha ezt megoldottad volna, akkor most már egy probléma szabadkezű kezelésével is rendelkeznél. Így viszont csak eltávolítottad a leggyengébb elemet a halmazból. Mit kaptál eredményül? A halmaz mindig tartalmazni fog egy leggyengébbet, így törvényszerű, hogy aki eddig megfelelt, most már üldözötté fog válni. Ha nem a likvidálásban gondolkozol, hanem fejlesztésben, akkor a halmaz leggyengébbikének a tanítása a halmaz minőségének ugrásszerű növekedését fogja eredményezni. Azért tanítom az embereket, hogy az emberiség intelligenciája elegendő legyen boldogabb társadalmak alkotására. Ehhez tanulni kell, méghozzá magát a sikerességet, figyelmességet és a szeretetet. Remélem, ezek a válaszok segítenek nektek. Rengeteg kérdésünk van, és mindent meg tudom válaszolni, de azt mondta a PR menedzserem, hogy egyszerre csak 3-4-et válaszoljak meg, mert úgyse nézitek tovább a videót, mint 5-6-7-8-10 percig. Így hát, ha még megválaszolnék néhány kérdés, az bizony 15-20-30 óra is lehetne, tehát találkozunk jövő héten egy újabb vlogban, és találkozunk jövő héten személyesen az előadásokon és a tréningeken. Mindenkit szeretettel várunk, és mindenkinek ajánlom, hogy subscribe-oljon, mert nem véletlen írtam föl ezt a bonyolult szót.